Sárgul már a kukoricaszár. Hát jól lesárgult, mert az igazság, hogy nem volt hozzá víz, úgyhogy a mai recept, ami ugye egy fantasztikus, nagyon gyors csilisbab lesz, hagymás csilisbab, ahhoz próbálok kukoricát szerezni itt a kertből. Ezt még Nándival ültetik, és hát látjátok, hogy itt is sújtott minket az asszály, bár most az eső kinyomta a rengeteg zöldet mellé, de hát kicsik, na a csövek, két értelmes csövet találtam még ott hátul, ezeken van némi szem, úgyhogy ezt fogom felhasználni, úgyhogy mutatok nektek egy eszméletlen jó kukoricás csilisbabos receptet. Tadám, és íme itt van már, meg is főtt a kukorica frissen. Úgyhogy el is kezdem összeállítani az ételt. Nos, nagyon egyszerű lesz, ugyanis a főzést egy olyan tába fogom megtenni, amit aztán be tudok tenni a grillező funkcióba, sütőbe is, mert össze fogom pirítani majd sajttal és tortillával a babot. Jó, először is kijelölöm ezt a nagy zónát, mert ugye itt ezt a kettőt egyszerre is tudom működtetni. Ráteszem és beállítom, úgy, hogy mind a kettő közepes erősséggel elkezdjen működni. Ilyenkor egyébként az indukciós része csak azt a részt használja, vagy melegíti föl, amivel érintkezik. Tehát itt nem, itt meg igen. Hoppá. Mik vannak? Jó. Alulra megy egy kis sertészsír. Így. Amíg felolvad, vagy elolvad, addig gyorsan összevágok egy nagy fejhagymát félfőre, azaz fél karikára, ha így esetleg jobban tetszik. Jó. Így. És aztán őt is hozzáadom, és elkezdem pirítani. Amíg a hagyma pirul, addig összevágom a zellert is. Én mindig az elején teszem bele, pontosan azért, mert ad neki egy ilyen kis krémességet, hogyha nagyon apróra vágjátok, és jó el tud benne párolódni. Ha a receptnél a babot nézzük, akkor én pedig konzervbabot használok, abból is 3 fajtát, íme ide tettem a tornyot, tehát van benne vörösbab, van benne fehérbab, és van benne kimondottan csilisbab konzerv is. Ennek az az előnye, hogy a csilisbab konzerv az be is van ízesítve, tehát minden olyan fűszer, ami kell egy jó fajta kajába, az benne van. Így nem kell azzal foglalatoskodni, hogy ide kell készíteni még egy kis piros paprikát, esetleg egy kis fokhagymát, mondjuk azt ide készítettem, tehát azt még azért fogok belerakni. Én azt szeretem, hogy a jó fokhagymás. De hogy az a lényeg ennek a kombinációnak, hogy így a 3 együtt, én már több csilisbabot készítettem, konzervből, nem konzervből, ebből a sorból lett a legjobb. Na, fokhagyma is 3 gerezd, ezt is csak szeletekre vágom, és már most rárakom a zellerrel együtt. Hagy piruljon, utána úgyis párolódni fog, hiszen megy rá a paradicsom, közvetlen ezután. Ha nem pirítjátok meg ugyanis a hagymát, akkor sokkal krémesebb szaftot tudtok készíteni. Na, mehet rá a paradicsom. Így. Ebből vágok még hozzá legalább 2. Így. És akkor szépen hagy párolódjon össze. Jó, hát ez már a paradicsom vége. Olyan értelemben, hogy ez még tényleg nagyon ízes és finom. Úgyhogy most kell készíteni még ilyen ételt, aztán úgyis ebből is jön majd a konzerv. No, de addig dúsítsuk ezzel a paradicsommal. Így, látjátok, szépen összeesett a hagyma és a paradicsom is, úgyhogy jöhet rá a konzerv, mind a 3. És egy kicsit azért, amíg kibontom és hozzáadom, azért beszélek a jövőről, mert hogy a jövő konyhája, a jövő étel készítése otthon erről fog szólni, ugyanis az energia, azt mint tudjuk, azért pénzbe kerül, és így sok mindent le tudunk csökkenteni, legfőképpen az energiahasználatot, de ugyanakkor a minőség pedig nem megy kárba, tehát nem megy a minőség rovására ez az energia tudatos felhasználása, ugyanis azért, ha babot megfőzzük őszintén, vagy belefőzzük valamilyen ételbe, hát tudjuk jól, hogy az mennyi idő és energia. Hát így ezt viszont, hogyha így szerezzük be, így készletezzük be, akkor el is áll, és ma már a mai konzervek tényleg nincsenek, nem rendelkeznek mellékízzel, nagyon finom és ízletes dolgokat tartalmaznak, gondolok itt a zöldségekre, illetve ha mondjuk például erről a csilis vörösbabról beszélünk, akkor ez még ízekben is nagyon
hozzá tud tenni egyes ételekhez. Úgyhogy én mindenkit erre biztatok, hogy így tudatosan gondolja át az ételkészítést. Na persze nem mindig, de vannak olyan napok, amikor az így összeállított és gyorsan elkészíthető étel egy nagyszerű fogás is lesz. De még nem mondtam el mindent, hiszen most egy kicsit összerottyantom, és utána jön ez a kis csavar benne, mármint, hogy nem csavar fog belerakni, hanem hogy mutatok egy nagyon jó ötletet. Na kérem szépen, amíg így rotyog, vagy összerottyan, addig jöhet rá egy kis só, így, egy kis chili, mert hát azért csípjen, ez az. Ez elűzi a bacikat, így senki nem lesz beteg, gyerekek. Jó csilivel, ez az. Jó, és a kukorica. Na most nagyon egyszerűen, ugye klasszikus módon levágom róla. Így, és akkor ezt is hozzáadom majd. A kukorica után jöhet egy kis zöld petrezselyem. Így. Így. Ezt csak így nagyobbra felvágom. Nem baj, hogyha nincsen finomra vágva. Ez úgy jó, hogyha beleharapsz, és akkor ráharapsz. Ennyi. Mehet rá. Jó sokat. Látjátok, ez jó, két nagy csomó volt. Egyébként ez a kaja még másnapra is nagyon jó. Úgy még jobban megroppan a tortilla chips. Mert hogy most jön az, amit mondtam. Megőrültök, olyan lesz. Tehát az egészhez hozzákeverek még, így amikor már jól összefőtt a baba paradicsommal, illetve hozzáadtam a kukoricát, a petrezselymet, akkor jön hozzá nagy adag tortilla chips. Így. Illetve egy jó nagy adag reszelt mozzarella sajt. Ez az. Ami még elengedhetetlen, az természetesen egy kis szószom, nem túl erős, ez a hízelgő, csak tudjátok, miután megkóstoltátok a chilisort, bátran fűszerezzetek vele ételeket. Főleg az ilyen mexikói típusúakat, kiváló lesz. Na most már le is állítom az energiát, és jön az összekeverés. Ez a legélvezetesebb dolog ebben. Hogyha eligazgattátok, nézzétek, akkor a nagy részét ugye a paradicsomnak, illetve a szafnak be fogja szívni a tortilla, de ez a lényeg, hogy ott is szaftos legyen. És akkor most jön rá egy kis tojás, jó, lázasé boldog tojásai. Igen, még így a tetejébe. Hát rá zúzok egy 3-at. Így. Gyertek csak. Így. És akkor ennek a tetejében még jön a maradék reszelt sajt. Ügyetek arra, hogy mindenhova jusson, és meg akkor ez is rá fog pirulni, bele fog olvadni. Ez az. Mert ugyanis még egy 10 percre be fogom rakni a sütőbe. Méghozzá ebbe ide fölülre. Ez a sütő egyébként egy olyan sütő, amiben mikró is van, illetve még ugye grill funkció is. Úgyhogy én most a grill funkciót fogom előhívni. Méghozzá itt van, hogy crisp. Hát akkor adja meg az időtartamot, hát ez körülbelül egy 5 perc lesz. Így, és akkor hadd szóljon. Indítás, gyerünk! Na, hát így néz ki, amikor rápirul a sajt, és megsül a tojás a tetején. Azt is énekelhetném, hogy Úristen, mi ez a tál, mi ez a tál? Na, hát ez a nachos tál. Tessék, a la Lázár. Most kiveszek belőle egy ilyen adagot, úgy, hogy tetején maradjon a tojás. Ezt nézzétek. Ó, csúrog, szaftos, csöpög, nyúlik, és nem hiányzik belőle a hús. Ezt nézd. Hát ez brutális. Ez bárkinek elkészíted, látod, hip-hop megvan, vége. Tálalni olyan nem szép, de hogyha vigyázol, és nem csöpögtetsz el mindent, akkor jól fog működni. Elvágjuk a drótokat, így. Nagyon jó. Még egy kicsit körítjük egy kis nacsóval. Így. Nem lecsó, nacsó, jó? Így. És akkor még egy kis zellert bele.
tuszmálkolunk. Akinek esetleg ez nem lenne elég, fogyaszthat még hozzá egy kis friss kenyeret, és akkor tessék, jó étvágyat. Vagy ahogy Mexikóban mondják, jó étvágyat. Sziasztok!